kislány volt, nem tűrt a fején se kendőt, se sapkát, se kalapot. Dühönhetett a szél, hó, eső szakadhatott. Nem és nem. Va commencer Mariti et Gilbert Carpentier. Quelques décors pour faire Broadway, un réverbère, un cabaret. Aztán egy szép napon kilépett a kertkapun, és mit lát? Bizony egy kalapot. Mit akarsz? Én vagyok a te kalapod. Tudhatod, hogy soha semmiféle fejfedőt nem hordok. Szabad lány vagyok. Sut, se szó, se beszéd, mint egy ragadozó madár rászárt a lány fejére. A lány sem volt rest, rángatta, tépte, húzigálta. Akkor kibújjak alólad. Ahogy lebukott, a kalap szegélye elérte a földet. Mély csend lett és mély sötétség. A lány ott görnyed, bezárva a kalap alatt. Jaj, engedj ki, nem látok. Nem bírok ilyen görnyed testtartással kucorogni. Állj föl! Dühött ugrálás közben megbotlott egy kőben és elesett. A lány fölkelt, minden erejét összeszedte, és megpróbálta elmozdítani az egyik követ. Nagyon nehéz volt, de moccant, s a moccanással együtt halvány derengés váltotta föl a sötétséget. Most már elég jól látott az opálos félhomályban. Mire az utolsó gazt is kihúzta, égi fényességben ragyogott a kertje. Pompázatos. Akkor most nekem örökké itt kell élnem. A kert összezsugorodott, és összezsugorodott a kalap is. Most akkor elhagysz. Mondtam, hogy a te kalapod vagyok.